Fiú és a Szentlélek nevében. Az Úr legyen veletek. És a veletek. Uram, hallgass meg könyörgésünket. És a kiáltásunk. Könyörögjünk örök mindenható Istenünk, de nem hagysz magunkra, amikor az élet és az igaz örömöket keressük. Ezért hozzád fordulunk, ez advent idő kezdetén, hozzád, akitől mindent remélünk. Arra kérünk, áld meg ezt az adventi koszorút, mely azt jelképezi, hogy te örökké élsz, hogy tiéd a jövő, hogy a te osztogatod az életet, amelyre várunk, hogy te vagy a fény, amely elosztat minden sötétséget. Segíts bennünket, hogy egyre jobban szeressük, és egyre nagyobb buzgalommal törekedjünk hozzád, Krisztus, a mi Urunk által. Amen. Ó, jöjj, ó, jöjj, üdvözítőnk, beteljesült már az idő, tedd át az én zárt ajtóját, vár a világ sóvár barát. Adventet ünneplünk, és valakit várunk, hogy kegyelmével a bűntől szabaduljunk. Örömmel és hittel várjuk segítséged, Urunk Jézusunk, így köszöntünk téged. 4 héttel karácsony előtt valami nagyon fontos dolog történik. Egy angyal két köpenybe öltözve leszáll az égből, hogy közelebb húzódjon az emberekhez. A legtöbb ember ezt észre sem veszi, mert túlságosan el van foglalva mással. De azok, akik jól figyelnek, meghallják hangját. Ma van az első napja, hogy az angyal először szól, és keresni kezdi azokat, akik meg tudják és meg akarják hallgatni őt. Rúra, te szíridi szuper, et nobes fluant iussum. Unime magasságos ég, az igazságra vágyunk. Teremtesz belénk remény, megbántott jó atyánk, nehogy a pusztulás réme várjon mi ránk. Érő reménységünk hirdeti a gyertya, várva várunk téged, világ megváltója. Jöjjön, jöjjön, Emmanuel, csak téged állít Izrael, és hozzád soha. Hármas urvárással készülünk. Történelmi, kegyelmi és végidőbeli. Történelmi, hiszen felidézzük az adventi hétköznapokon az Ószövetség nagyjainak messiást váró lelkületét az Ószövetségi Szentírásból. Kegyelmi, készülünk a kegyelmekkel, hogy karácsony szent éjszakáján és szívünkben és lelkünkben is lakást vehessen az Isten fia, és készülünk a mi Urunk Jézus Krisztus második eljövetelére, a végidőbeli idővárásra és a végidőbeli urvárásra, hogy Jézus eljön és majd megítéli az emberi világot és az emberi történelmet, és mindent uralma alá hajt. Ebben a hármas valóságban kezdtük el ma az adventi első vasárnapon Jézus Krisztus születésére való készületünket, és kérjük a mindenható Istent, hogy segítsen bennünket, hogy az Ószövetség nagyjainak vágyakozásával a szívünkben mi is megnyissuk szívünket a hozzánk közeledő Krisztus előtt, illetve úgy éljük földi életünk napjait, hogyha eljön, hogy megítélje ezt a világot, alkalmasnak találjon bennünket
az örök élet boldogságára. Az Úr legyen veletek. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Amen. Mondjunk áldást az Úrnak. Istennek legyen hála. Köszönjük szépen. Köszönöm szépen.